Vasárnap reggel van a mamánál, és már rotyog is az ebéd. De lássuk, mi sül itt. Ó, egy egész csirke. És vajon mi fő a tűzhelyen? Ó, rozsdagujás, a kedvencem. De miért nem rakta föl mama a húslevest? Én úgy képzelem, hogy a lányok körülbelül így játszottak a grill extra konyhával és a hozzátartozó kis edényekkel. A lemezárugyár bámulatosan kreatív volt a lányoknak készült játékok terén is. Egész kis háztartást lehetett berendezni a szoba sarkában ezekből a játékokból. Ezen a kis edényen még a régi ár is szerepel. 3 forint, ami a mai árfolyamon számítva kb. 6 és 800 forint között lenne. De nézzétek, itt van ez a cukicicás kávékészlet is. Meg kuglófsütő és kenyeres kosár is. Nektek volt szerencsétek ezekkel a játékokkal játszani? De talán a mai napig megvan a teljes készlet?